Egész pontosan csak néhány kilométerre. Így történt meg velem az eset, ebben a kocsmában. A kínzó vizuális és beteljesületlen előjáték már megvolt a kamrában, legszívesebben beleharaptam volna valamelyik egész sonkába. De türelem, mert a türelem nyeguskip sutot terem. Biztosan nagyon szimpatikus vagyok, mert behívtak a privát konyhába egy kis sonkakóstolóra. Én most kihagynám a tévékben ilyen helyzetekben oly szokásos cuppogást és az olyan idegesítő jelzők használatát, mint a lágy vagy selymes ízű. Ízeket szavakkal úgysem lehet leírni, főleg ilyen világklasszis ízeket, de magáról a kocsmáról azért megéri beszélni néhány szót, ugyanis 1881-től áll itt eredeti funkciójában. This is the restaurant, like café. Ez a hely 1881-től áll itt, ezen a helyen. Akkor nyitott. Mindig a családom tulajdonában volt. Én vagyok a hely 5. generációs tulajdonosa. Annak idején az egyik ősöm kapott a nyitásra engedélyt magától, Nikola királytól. Aztán, ahogy a képen is látható, mögöttem a nagyapám is volt a tulajdonosa a helynek, aztán a nagymamám, aztán az apám, most pedig már én. Majdnem 4 éve. Ami nagyon érdekes, hogy ez a kis kocsma 1881-től folyamatosan nyitva van, nem volt szünet. Illetve volt összesen egy nap a kommunizmusban, amikor bezárták, mert ugye nem volt lehetséges a magánvállalkozás. Aztán elintéztünk, kaptunk engedélyt, és újra kinyitottunk. És mitől olyan nagy szám ez a sonka? Hát erről nagyapám és az apám is mindig ugyanazt mondta. A titokról. A titok a füstölésben rejlik és a levegőben, de főleg a levegőben. Ez a település pontosan egy olyan helyen van, ahol a tengeri és a magas hegyek levegője találkozik. Ez érleli utánozhatatlan ízűvé az itteni sonkát. For 4 months. That is the thing.